Sziasztok! Nagyon sok szeretettel köszöntelek titeket, itt vagyunk ismét, ezúttal a következő úti vlogunk egy szlovén elvonulásról fog szólni, és itt van velem Kormány Krisztián, Soma Breast Transformational Coach, életmódtanácsadó, a Body Hack alapítója és zenei producer. Ő a rendezője, szervezője és oktatója is ennek a fantasztikus elvonulásnak, és jelen pillanatban egyébként Olaszországban vagyunk, 1700 méter magasan, és most fejeztünk be egy fantasztikus magaslati légzőgyakorlatot. Szia Krisztián, köszönöm sok szeretettel ismét. Sziasztok! Na hát kicsit beszéljünk arról, hogy mi is történik egy ilyen elvonuláson. Ugye 3-4 napot vagyunk itt körülbelül, tehát nagyon intenzív, nagyon fárasztó, szóval senki ne úgy képzelje el, hogy nyaralni jön, Igen. És akkor itt 10 óráig alszunk, és akkor utána ide-oda járkálunk, hanem tényleg nagyon precízen, pontosan itt reggel 6:30-tól 7 órától be van osztva az időnk, úgyhogy picit avasd be a nézőközönséget, hogy miért is történt ez az elvonulás, milyen gyakran rendezel ilyesmiket, és mit csinálunk mi itt 3-4 napig. Annyit előzményként elmondanék nektek, hogy az elvonulásokat én igazából tradicionális környezetben tanultam, onnan hozok jó néhány dolgot. Jártam fel buddhista templomokba, több napos, 8-10 napos elvonulásokra, ahol napi 8-10 órát ülsz a fallal szemben. És egyébként úgy találtam, hogy azért működik az egész, mert nagyon be van osztva idő szempontjából. És ezt én átvettem az elvonulásaimba, hogy ne legyen az, hogy van holtidő, vagy csak úgy üldögélünk, hanem mindig kell, hogy valami legyen, ami történik. Ráadásul, ahogy tapasztaljátok is, ez mindig olyan, ami neked is aktívan részt kell venni, tehát nem csak úgy, hogy leülök, aztán meghallgatok valamit, mert akkor biztos be fogok szólni, hogy lélegezz erősebben, meg gyengébben. Szóval erre épül fel az egész dolog, így alapvetően arról szól a történet, hogy itt 2-3 nap alatt, inkább 4 nap alatt kaptok annyi pozitív belső egyrészt feedbacket, másrészt biológiai szempontból pozitív belső hormonális kis reszetet, meg idegrendszeri reszetet, amit egyébként 1-2 hónap alatt sem kapnál meg otthon. És ez lenne itt a lényeg, meg ezzel a sűrűséggel, hogy így néhány nap alatt létrehozunk egy olyan változást, ami egy egészen más pályára tud rátenni, miután innen hazament. Hogy ne csak egy élménnyel legyél gazdagabb, hanem egy életúttal legyél gazdagabb, amit ezután tudsz folytatni. És gyakorlatilag belekóstolhatunk a magaslati légzőgyakorlatokba, a kundalini légzésbe, a tantrába, az exotic dance-be, a hidegmerülésbe. Jó, nem is egyszer. Ugye, nem is egyszer mentünk be. Illetve több olyan komfortzónán kívüli program is van, ami azért sokunknak új, mint például a rafting, vagy akár a canyoning. Tehát azért a szórakoztatást is belecsempészed, a szórakozást is, de ezt is olyan formában, hogy azért ott is erősen a komfortzónánkat tágítsuk. Hát pont ez lenne a cél, tudod, mert hogyha mindig csak kényelmes dolgokat csinálunk, akkor úgy igazából nem csináljuk annyira, hanem csináljuk, hogy tessék, lássék, tök jó, el vagyunk, lehet, hogy csinálunk pár fényképet. De mint például, hogy a raftingnál is tapasztaltátok, még azok is a tapasztaltabbak is, vagy én, aki extrém sportozom, én nekem is voltak ott olyan szakaszok, hogy azt mondtam, hogy húha, ez azért jó, ez a dolog, mert hát ugye nem egy komolytalan helyre mentünk el raftingolni, hanem tényleg egy jó szakaszra, egy jó csapattal. Én azt mindenképpen hozzátenném neked, Alma, hogy itt nálam nagyon fontos, hogy mindig valahová kell, hogy tartson ez az egész dolog. Onnan indulunk, és hova jutunk el. És ennek az egész komfortzóna feszegetésnek, meg nagy mennyiségű légzésnek is nagyon pontosan az a célja, hogy itt, amikor kiszállunk majd holnap délben valamikor, vagy 1 órakor valamikor, akkor egyrészt azt érezzétek, hogy megkönnyebbülsz. Tehát egy elvonulás akkor, hogyha végén érzed azt, hogy oké, megvan az egész, de ez nem egy olyan megkönnyebbülés, hogy végre hazamehetek innen, hanem hogy igen, megcsináltam. Tudod, van ez az érzés, hogy maratonfutás, és akkor mész, nem tudom megcsinálni, a végén, ezt már most biztos. Na ez a jó szerintem. Tehát ugye erre készülnék alapvetően, hogy ezt el tudjuk érni, és ez nagyon fontos, hogy megnézze azt is, hogy itt is ki tudok menni a komfortzónából, meg ott is, vagy például ugye ma, hogy tegnap egy óriási mennyiségű légzésmennyiséget végeztünk a hegyen, erre majd feljövünk, és akkor folytatjuk az egészet. És tudom, hogy ilyenkor a fejetekben nem az van, hogy de jó, hogy végre lélegeztetek egy kicsit, hanem
úgy bele kell rázódni, de mint ahogy látod, még így is elkezd jönni az eredménye. Na hát nagyjából ezért. És egyébként látom a csapat összetételén, hogy vannak teljesen kezdők is, akik lehet, hogy most találkoztak veled először ezen az elvonuláson, és azért vannak régi motorosok is, sőt itt vannak az instruktorok is, egy bizonyos részük, akik ugye végeztek nálad a légzésinstruktori képzésen. Ha valaki úgy érzi, hogy benne van a hívás, és hogy szeretne csatlakozni hozzánk, szeretne csatlakozni hozzád, teljesen kezdőként is eljöhet egy ilyen elvonulásra? Igen, bár az az igazság, hogy annyira megnőtt a gárda, meg az összetétel, hogy most már tartok olyat, hogy haladó, meg nem haladó elvonulásra. Pont tavaly ezen a tavasszal Zánkán volt egy haladó elvonulásunk, talán említettem is akkor neked, hogy lesz egy ilyen, ahol már azok jönnek, akik haladóbbak. Ugye ebben a műfajban is az van, hogyha van egy pici alaprutinod, akkor azért nagyon bátran lehet menni. Ezeket az elvonulásokat, mint a nyári elvonulás, ez direkt úgy válogatom össze, hogy ez igazából egy szórakozás, hát honnan érsz. De itt elférnek a kezdők is, meg mint ahogy látod, hogy érdekes, hogy a ritmikával, meg egyebek az egész magas szintű dolgokat lehet csinálni kezdőként is. Igen. De tervezek egyébként külön csak a kezdőknek is elvonulást, erről lesz is hamarosan információ, biztos, hogy ti is tudni fogtok rajta, vagy róla, mert hogy nagyon sokan igénylik, hogy szeretnének részt venni egy alapozó tanfolyamon, elvonuláson, ahol egy kicsit jobban bele tudunk menni ezekbe a dolgokba a kezdőknek a szintjén, mert hogy itt nagyon sok olyan apróság van, ugye tantra légzés, belső izmoknak a mozgatása és így tovább, ahol itt nem tudunk ilyen körülmények között, hogy ennyire szanaszél vagyunk, de ezt így belecsempészünk. Még egy kérdésem van, ami engem minden elvonuláson foglalkoztat, és minden elvonulás után, hogy oké, jönnek ide az emberek, rászánják az időt és a pénzt, vannak felismeréseik, elindulnak egy úton, és mi történik, amikor hazamegyünk? Hogyan lehet ezt integrálni a hétköznapokba, és hogyha esetleg bárki eljön egy ilyen helyre, és mondjuk innen hazatér, akkor ne csak egy élmény legyen, hogy igen, itt voltam 4 napot, hanem hogyan lehet ezt szerinted belecsempészni a hétköznapokban, mert neked erre van azért több programot, több javaslatod. Több javaslat is van, meg hát így nyilván több módja is van. Én azt szoktam mondani, hogy amikor innen hazamegyünk először, itt is azt fogom mondani, most leszpoilerezem, de nem mondd el a többieknek még, azt fogom mondani mindenki, hogy engedd el ezt az egészet egy pár napra. Hogy van, ne kezdj el reggel, ne kell lélegezni, ne kezdj el reggeli rutinba menni, pont azért, hogy szólítson meg a tested, hogy mit akar. Azért is teszem ezt, hogy érzékeljétek azt, hogy amikor innen kimész, és ugye egy kicsit megkönnyebbülsz, és mész 2-3 napig, azért nagyon emelni fog ám a dolog, de kell, hogy legyenek pont, ahol szól a belső nagyén vagy kisén, mindegy, hogy jó, akkor csinálni kéne valamit tovább. Alapvetően ezeket a gyakorlatokat olyan típusú dolgokkal lehet fenntartani, mint a napi gyakorlás. Ugye ehhez vannak különböző hanganyagaink, most már azért közös hanganyagaink is vannak. Igen, a Mindful Masteryről beszélek, igen, ami egy nagyon jó alapozó dolog az egészhez, és ugye pont itt az előbb mutattam be neked, hogy mire lehetne készülni a következő, még nem mondjuk el a címet. Igen. A következő adagban erről a dologról. Tehát a napi gyakorlás az kulcs szerintem, de az az igazság, hogy egy ilyen alkalom, mint ez nagyon-nagyon más szintre helyezi a szervezetet. És hogyha előtte is gyakoroltál 10 percet naponta, meg most is gyakorolsz 10 percet naponta, akkor nem az történik, hogy lesz egy ilyen pukli, és akkor ugyanúgy, hanem most átrakunk mindenkit egy másik pályára, és ott folytatod a gyakorlásoddal. Aztán majd a következő nagy adagban, mondjuk ősszel nálatok, akik mondjuk ott lesznek, azok tapasztalják, hogy megint lehet emelni egy szintet, és megint lehet emelni egy szintet, és akkor így tudunk szépen haladni. És a határ a csillagosség? Hát a határ a csillagosség. Én már sokszor gondoltam ebben a műfajban, hogy mindent láttam, ezt már mondtam neked, és mindig megkapom a meglepetéseket, aminek örülök, persze. Csak mindig csodálkozom, hogy van még feljebb, igen, meg tovább. Így várunk titeket szeretettel, hogyha érdekel titeket egy ilyen jellegű elvonulás, vagy akár bármilyen esetleg otthon végezhető gyakorlat, akkor is keressétek a Bodyhacket vagy a Mindful Masteryt. Köszönjük szépen! Sziasztok!